amikor felvehettem a nemzeti színű melegítőt, és egy nemzetközi versenyen magyarként a rajtkörre állhatok, az egy óriási élmény, és egy nagy megtiszteltetés is, és egy nagy felelősség is. Mennyi van még a raktárban, Laci? Mennyi van még? Egy nagy hajrá, néhány tempó a végére. 1:53.14, megvan neki! 1 perc 53 másodpercen belül úszik Cselaci, úgy világcsúccsal nyer! Ezt legjobban úgy tudom szemléltetni, hogy amikor Budapesten 2017-ben nálunk volt a világbajnokság, akkor, ahogy bementem az úszodába, és az a rengeteg magyar szurkoló, amilyen atmoszférát teremtett, úgy éreztem, hogy igazából itt már versenyeznem se kell, mert akkora fantasztikus élményt kaptam a közönségtől, ami előtte nem feltétlen volt ugye jellemző, hiszen a Duna Arénába annyi ember befért, és annyian tudtak szurkolni a magyaroknak, hogy az egy külön élmény volt. A csoda! Cseh megnyeri a világbajnokságot! Cseh László a második! Ide születtem Halásztelekre, és azóta is itt élek, és nagyon szeretek itt lenni. Ide építettünk házat a feleségemmel, bennem fel sem merült, hogy máshova kéne költözni. Gyerekként nagyon szerettem már a vizet, a fürdőkádból ki se lehetett robbantani. Édesapám is úszó volt, és ő levitt, hogy meg kell tanulnom úszni. És nem az volt ugye, hogy jó hideg a víz, nem akarok lemenni, hanem a kezdettől fogva imádtam a medencébe lenni, és imádtam az úszást tanulni, és hát ez a szeretet ez azóta is megvan, mert enélkül ez nem működne, ezt nem tudtam volna ilyen hosszú ideig csinálni, hogyha nem szerettem volna a vizet, a medencét, az úszást magát. Itt állunk a Török Bálinti úszodánál, amit rólam neveztek el, miután abba hagytam az úszást. De hogy miért nevezték el rólam? Mert 2015 óta jó pár kilométert leúsztam itt, gyakorlatilag amíg abba hagytam, addig itt róttam a hosszokat, és hát nagy szeretettel jártam le, bár az edzések nem voltak könnyűek, de mindig örömmel voltam itt, úgyhogy szeretném is megmutatni nektek, hogy milyen megtisztelő az, hogy rólam nevezik el ezt az úszodát. A gyermekemet is le fogom hozni, hogy megtanuljon úszni, de semmiképpen se tartom jó ötletnek, hogy mondjuk én általam tanuljon meg úszni, vagy esetleg én legyek majd az edzője, neki kell eldöntenie. Magyar úszók nagyon elismertek a világúszó sportjába, hiszen remek, nagyszerű eredményeket értünk el már az elmúlt évtizedek alatt is. De az első és a legfontosabb az, hogy vannak elszánt versenyzők és elszánt szakemberek, akik ha megfelelően találkoznak, akkor remek eredményeket tudnak elérni. Igazából én Phelpsre úgy tekintettem, hogy ő az a cél, az egyfajta motiváció, amit el szeretnék érni, hogy őt szeretném legyőzni. Szerintem ő segített ahhoz hozzá, hogy ilyen sokáig, ilyen kitartóan próbálkoztam, és mindig volt valami cél a szemem előtt, mert tudtam, hogy őt kell tudnom legyőzni, és az ő eredményei olyanok voltak, hogy az mindig egy picit elérhetetlenebb távolságban volt, de mindig tudott motiválni, hogy megpróbáljam legyőzni, soha nem volt az bennem, hogyha most nem tudtam legyőzni, akkor soha nem fogom, hanem mindig úgy álltam oda a rajtkörre, hogy na most megpróbálom őt utolérni, és megpróbálom legyőzni. Mostanában is így szembe jönnek van egy ilyen Instagramos oldal, ilyen swim úszó statisztikákat rak ki, és ott mindig néha felbukkan a nevem. És jó érzés, hogy nem tudom, top 20-ba benne vagyok, vagy a top 10-be, az adott úszásnembe, hogy hányszor úsztam jól, vagy hány világversenyről nyertem érmet, vagy ilyesmi, és ezek mindig nagyon jó emlékeztetők, és mindig örömmel tölt el. Nagyon jó dolog. Kicsit szokni kell azért már, hogy ugye nincs meg az úszás, és nincs meg az, hogy ezeket az eredményeket még bővíteni tudnám, de úgy érzem, hogy elég hosszú volt az a pályafutásom, hogy most már azt tudjam, és azt is kell mondanom, hogy ennyi elég lesz.